A férfi 2022. szeptember 28-a előtt legalább 4-8 héten keresztül a törökszentmiklósi lakóháza udvarán az 5 éves kan német dogfajtájú kutyáját egy 5 méter hosszú láncon tartotta úgy, hogy a nem megfelelő padozat az állatnak bőrgyulladásokat a talpi és kiálló csontos részeken több kisebesedést okozott. A férfi a kutyának nem biztosította a fajtájának, nemének és korának megfelelő táplálékot sem, így az lesoványodott. A kutya nyakára tett nyakörv olyan szoros volt, hogy belenőtt a nyak körüli kötőszövetekbe, ott gyulladásokat és elhalásokat okozott. Az állattal szemben alkalmazott bánásmód alkalmas volt arra, hogy az állat pusztulását okozza. A nyakörv okozta sérülések miatti elfertőződések könnyen vezethettek volna oda, hogy a kutya úgynevezett vérfertőzéses állapotba kerül, ami gyógykezelés nélkül rövid időn belül az állat pusztulását okozhatta volna. Az állattal szemben alkalmazott bánásmód és annak következményei az ebb számára a szokásosnál erőteljesebb szenvedéssel és fájdalommal jártak. A kutya éheztetése, valamint a nyakán lévő fekélyes bőrgyulladás különös szenvedést okozott az állatnak. A kutyát 2022. szeptember 28. napján elszállították a környezetéből, és egy állatvédelmi alapítványnál helyezték el. A Szolnoki Járási Ügyészség büntetővégzés meghozatalára irányuló eljárás keretében tárgyalás mellőzésével végrehajtásában próbaidőre felfüggesztett börtön kiszabására tett indítványt a vádiratában. Az ügyben a Szolnoki Járásbíróság fog dönteni.